Ez a legrandomabb eszköz, amit bárka halászként valaha is használtam reggeli áhítat során. Hiszen a bárka táborban halászként interaktív áhítatokat tartunk reggel és este is. Az áhítatok után pedig napközben folyamatosan a gyerekek között vagyunk, segítjük őket lelki beszélgetésekkel, játékokkal, valamint a stábtagokat is igyekszünk lelkileg támogatni, ahogyan nekik is szükségük van rá, hogy valóban teljesen tudjanak jelen lenni a táborban. Nagyon jó megélni halászként azt, hogy Jézus szava, bátorítása az nekem is szól, hogy legyél emberhalász. Úgyhogy ezt kívánom neked is, legyél emberhalász velünk a bárkában, hiszen a bárka veled teljes.